Sziasztok! Lengyel Tomi vagyok. A Comedy Central csatorna hangja már több mint 10 éve. Sziasztok! Lengyel Tomi vagyok. A Comedy Central csatorna hangja már több mint 10 éve. Sziasztok! Lengyel Tomi vagyok. A Comedy Central csatorna hangja már több mint 10 éve. Sziasztok! Lengyel Tomi vagyok. A Comedy Central csatorna hangja már több mint 10 éve. Sziasztok! Lengyel Tomi vagyok. A Comedy Central csatorna hangja már több mint 10 éve. Sziasztok! Lengyel Tomi vagyok. A Comedy Central csatorna hangja már több mint 10 éve. Sziasztok! Lengyel Tomi vagyok. A Comedy Central csatorna hangja már több mint 10 éve. Lassítva vágtázó ménes a tájban. Lobog a lobogó, szél fújja lágyan. Csattan az ostor, felszáll egy madár. Mint 15 esztendő elröppent már. Boldog születésnapot, Comedy Central! Boldog születésnapot, Comedy Central! Voltak vad poénok, ezért bocsánatot kérünk. De meg kell értened, viccelni szabadjon már nékünk. A humor férfi műfaj. A nézettség nő. Vannak kivételek, de mindenki egyenlő. Ez ingyen büszkeség, ez velünk született. Magyar gyerek nem felsír, hanem felnevet. Ne szomorúságpárti legyél, hanem vidámságpárti. mert a stand-up azt jelenti... Kaprálni! Ünnepel velünk, hogy melletted áll. 15 éve már a Comedy Central! Végre elmondhatjuk, milyen fontos vagy nekünk. Könnyekkel küzdködünk, mert csípőn se teszünk. Lengesd az ászló, de ne húzd meg a hátad. Inkább ülj le a tévé elé, és tedd fel a lábad. Ne félj attól, hogy magadra vagyunk, hiszen együtt viccesebbek vagyunk. Ez meg én is énekelek. Hát ez mennyire vicces már! Emlékezzünk a nagy nevettetőkre és a nagy konzervnevetőkre. Töménytörténelem. Comedy Club. Jó barátok. Sucsogós mackó. Family Guy! A South Park is rácai! Mévíz és butter. Spanok. Agymenők! Ássuk meg közösen a szomorúság sírját. Együtt nevessünk a győzelem felé. Mert csak az a miénk, amit ki tudunk nevetni. Tegyünk azért, hogy Magyarország vidám ország maradjon! És még csak annyit tennék hozzá. Hogy boldog születésnapot mindenkinek! Show business, Big time. Egy mosolygósabb holnapért. Ide még valamit kéne mondani igazából. Kábbegyék, aki leléptek! Szia! Lengyel Tomi vagyok, a Comedy Central Magyarország csatorna hangja. Már biztos te is tudod, hogy most lettünk 10 évesek. Ezért felkeressük a legnagyobb rajongóinkat, hogy üzenjenek nekünk valamit. Te mit üzensz?
10 éve kezdtem volna, már beszélnék latinul. Balettáncos lehetnék, ha épp úgy alakul. A szívsebészi pályán most kezdenék, mint rezidens. Uramisten, megöltett Kerry! De szerintünk csak Kenny halála evidens. Szemetek! 10 évig csak kanapémon volt bérelt helyem. Már pilóta is lehetnék, vagy hős fejedelem. A jaktom mellett vitorlással várnám a szelet, de ehelyett csak bámultuk a fingós vicceket. 10 év alatt 2 fok sorra ment a nasira. Sosem tudtam meg, hogy Cartmankinek a fia. Nevem városi viselné, vagy sportszer márkatán, ha nem köti le minden időm kedvenc csatornán. Elherdált az életünkből 10 évet, de kár. Minden frankó volna, ha az elején bezár. Éneklünk, de senki nem tud ünnepelni már. Hát kösz a semmit, Comedy Central. Hát menj a francba, Comedy Central. Boldog szülinapot! Hát baszódjál meg, Comedy Central! Lesz, hogy mondok mindenfélét, ahogy te is, de spondját rá, lépjünk túl rajta!